Üdvözöllek ebben a rövid oktató videóban. Én Struhár János vagyok, a Lifefarm Global Network vezető munkatársa. Ennek a rövid videónak a célja bemutatni lépésről lépésre a regisztráció folyamatát. Tehát azonnal az oldalt látod, ahol tudsz regisztrálni új embereket. Tehát a regisztrációnak a folyamata nagyon egyszerű. Először is ki kell választani a mylifefarm.com oldalt, és ha ezt jó beírtad, akkor a loginnál meg kell adni a felhasználó nevet és a jelszót. Ezt a felhasználó nevet és a jelszót ezt már megkaptad a saját regisztrációdnál, tehát itt be fogunk menni, és megjelenik a oldalunk, ahol több funkciót tudunk kiválasztani. Itt ennél a zöldnél meg tudjuk nézni a saját jutalékainkat. Itt azonnal tudunk regisztrálni egy új partnert, úgyhogy nem választunk a MatrixFA-ban pozíciót, hanem automatikusan a rendszer válasza. Itt pedig egy olyan utat fogunk választani, ahol mi fogjuk kiválasztani azt a pozíciót, ahova a MatrixFA-ba el szeretnénk helyezni a üzlettársunkat. A MatrixFA-t itt a Reports alatt fogjuk megtalálni, és itt lent az utolsó előtti gombon, Matrix Tree View, tehát a MatrixFA áttekintés, és erre rányomva be is megyünk a MatrixFA-ba, és a MatrixFA-ban meg fognak jelenni, ugye meg fog jelenni a csoport, itt látni a MatrixFA-ban azokat az embereket, akik be vannak regisztrálva, a piros pöttyök azok a nem beregisztrált emberek, tehát a piros pöttyök azok, amelyre lehet kattintani, és amelyekre lehet regisztrálni új embereket. Itt a bal felén ugye több funkciót látunk, ha már itt vagyunk, akkor meg is mutatom, és itt lényegében ezeken a funkciókon tudjuk kikeresni azokat az embereket, akiket esetleg nem tudunk megtalálni. Tehát ha beírunk ide egy nevet például, és rányomunk a Set a Stop gombra, akkor az az ember, akit keresünk, föl fog ugrani ide az első pozícióba. Tehát nézzük is meg, hogy mit kell tenni. Tételezzük fel, hogy be akarunk regisztrálni egy új embert, és egy új pozíciót választunk neki, mondjuk rá ezt a legfelső pozíciót. Egy új oldal fog megnyílni, ez a lényeg, és az új oldal megnyitásával ki kell választani az országot. Két módon lehet regisztrálni, tehát mi saját magunk regisztráljuk és vezetjük végig az egész folyamatot az oldalon, vagy pedig ezt a linket ennek az új oldalnak el tudjuk küldeni annak az ismerősnek, akit be szeretnénk regisztrálni, hogy ő saját maga regisztrálódhasson be. Tehát egyszerűen csak copy, ugye kikopizzük a linket, betesszük az e-mailbe, elküldjük neki, ő mikor megnyitja ezt a linket, akkor ez az oldal fog neki megnyílni, és ugyanezen a folyamaton fog végigmenni, mint hogyha mi csinálnánk, ő fogja csinálni. Legjobb, hogyha telefonon vagyunk, vagy valami összeköttetésben vagyunk, Skype összeköttetésben, hogy esetleges elakadásoknál tudjunk neki segíteni. Kiválasztjuk az országot, tehát rengeteg országban beregisztrálva már a Lifefarm Global Networkbe, Magyarországot, hogyha magyarországi az illető, hogyha más ország, akkor más ország. Megyünk a Go-ra, és ahogyan rá klikkeltünk ide, meg fognak jelenni a start csomagok. 15 fajta start csomag van, ha minden igaz, itt tudunk válogatni a start csomagokból, és nyilvánvaló, itt vannak az árak. Ezek a eurós nettó árak, erre rámegy Magyarországon a 27%-os áfa, aztán országonként, amilyen az áfa, annyit tesznek rá, és rámegy még a szállítási költség. Tehát ha valaki esetleg egy nagy csomaggal szeretne indulni, például egy 9 csomagos laminájnál, amihez hozzákapunk ajándékba plusz még egy csomagot, akkor ezt a csomagot fogja kiválasztani, rákattint a Select gombra, és kijön egy barna kis terület, ahol fogja látni, hogy már ki van választva. Hozzá tudunk adni termékeket, még hozzá tudunk adni 3 auto-shippes, ilyen auto kiszállítási csomagot, amelynek meg tudjuk nézni az összetételét, például ez a Classic, ebben van 3 laminine, 1 omega és ingyenes kiszállítás. A Essentialben van mind a 4 termékből egy-egy, és ingyenes kiszállítás. A Eco-ban van egy nagy laminine, 120 kapszulás, és ingyenes kiszállítás.
Ha a startcsomaghoz hozzáteszünk egyikét ennek a három csomagnak, akkor természetesen az egész csomagra érvényes lesz az ingyenes kiszállítás, és a start csomag is ingyen fog kiszállítódni, így olcsóbban fogjuk megkapni a terméket. Mondjuk rá, hogy kiválasztunk egy ilyen klasszikot, akkor már lesz 6 darab laminálnunk és egy omegánk, tovább megyünk a Next gombbal, és a következő oldalon az Auto Delivery Products, tehát automata kiszállítási termékek fognak megjelenni. Ezt be tudjuk állítani azonnal, amikor beléptünk a rendszerbe, vagy beregisztráltuk az embert, vagy pedig később is ki tudjuk választani azokat a csomagot, amit szeretne megvásárolni. Ha tovább lépünk ezzel a gombbal, akkor megjelenik a regisztrációs oldal. Ez a regisztrációs oldal 4 összetevőből tevődik össze. Az első a My Information, tehát a információk az illetőről. Mindig azt kell kitölteni, ami csillaggal van megjelölve, tehát a neve, a vezetékneve, jó, ha beírjuk a születési dátumot, a telefonszámát, az e-mail címét, és az e-mail címét kétszer kell beírni. Itt egy picit majd várni fog kelleni, mert a cég végignézi az összes ideáig beérkezett e-mail címet, hogy nem azonos egy másik e-mail címmel, mert akkor nem fogadja a regisztrációt. Tehát ez lehet, hogy eltart 10-15, de néha másodpercig, néha fél percig is. És amikor végignézte, akkor enged a második ablakba, és akkor még egyszer be kell írni az e-mail címet. Az angolt nem tudjuk változtatni, mert csak angol a nyelvezet, és itt beírjuk férfi vagy nő, itt pedig az e-mailt jelöljük meg, hogy e-mailbe kapjuk az információkat. A második lépés a My Shipping, tehát a kiszállítási cím. Tehát ide megadjuk az utcát, ugye nem írunk diakritikát, mert angol az egész nyelvezet, megadjuk az utcát, megadjuk a várost, itt megadjuk a megyét, ez fontos, mert nem fog tovább engedni, megadjuk a postai irányítószámot, és automatikusan már benne lesz a telefonszám, mivel már egyszer itt fönt megadtuk. Egyre szeretnék figyelmeztetni, hogy ha Magyarországot választottunk ki, akkor semmilyen más országban nem tudjuk megadni a szállítási címet, csak Magyarországon, mivel Magyarország eleve már be van írva. Ha Olaszországot választottunk ki, akkor csak egy olasz címet tudunk megadni, és így tovább. A harmadik rész ugye az a fizetési rész, a My Billing. Itt tudunk választani vagy kreditkártyával fizetést, tehát vagy Visa, vagy Master, tehát a MyStroke, vagy ezek a Visa elektronok, ezek egyelőre az amerikai fizetéseknél nem jók, tehát vagy Visa, vagy Master, vagy pedig a szponzor e-walletjából tudunk fizetni. Tehát onnét tudunk fizetni, annak az embernek tudunk a pénztárcájából tudunk fizetni, aki regisztrálja az új belépőt. Hogyha van elegendő pénz, akkor ezt meg lehet jelölni, és a jelszó megadásával, tehát a szponzor jelszava megadásával, ha ráklikkelek, akkor itt kéri a e-wallet passwordot. A e-wallet password, ez megegyezik a szponzor jelszavával, tehát ide kell beírni, és akkor tudunk tovább menni. Jó, visszatérek akkor még egy picit a kártyás fizetéshez, mert többnyire kártyával is fizetünk. Itt kitöltjük a Visa vagy Master card, név a kártyán, ugye a kártyaszám, ugye a biztonsági kód, ez a 3 jegyű a másik oldalon, és hogy meddig érvényes a kártya. Ugye a következő, a negyedik része, az pedig a My Account, az pedig a én saját számlám, és vagy a oldalam, és itt kell megadni ugye a felhasználó nevet, ugye itt meg tudjuk nézni, hogy az már foglalt vagy nem, tehát beírjuk, és akkor ha foglalt, úgyis kidobja a rendszer, de meg is tudjuk nézni. Aztán van a jelszó 8 karakteresnek kell lenni, és kell tartalmazni betűt és számot is, jó? Még egyszer be kell adni a jelszót, tehát kétszer, és a következő, az pedig egy biztonsági kérdés, az egyik az, hogy mi volt a beceneved, vagy mi volt az első munkahelyed, vagy mi volt a édesanyád lánykori neve, vagy mi volt, hol voltál vakáción, vagy pedig mi volt az első autót, tehát te választod ki, hogy melyiket szeretnéd, és akkor ezt megjelölöd. Tehát, hogyha azt mondod, hogy a becenevet jelölöd meg, akkor azt adod meg, és itt beírod, hogy mi volt a beceneved. És ez lesz a kontroll kérdés, hogyha esetleg elfelejtett valamikor a jelszót, és kéri a rendszer, akkor ezt meg tud adni. Utolsó lépés az, hogy beklikkeljük itt ezt a kis ablakot, hogy megértettük
a, hogy megértettük az összes dolgot ezzel kapcsolatban, és a végén pedig a Next gombbal elindítjuk az egésznek a kifizetését. Ezt most nem tudom megcsinálni azért, mert ugye nem írtam be az adatokat. Ha a Next gombot megnyomjuk, akkor itt ezen az oldalon megjelenik mindaz, amit kitöltöttünk. Tehát a név, cím, megjelennek a telefonszámok, az e-mail címek, és így tovább, és megjelenik a számla. Itt meg fog jelenni, hogy mennyit fogunk fizetni, és itt megjelenik egy úgynevezett Submit gomb, tehát egy olyan gomb, amit rákattintva ugye, egyetértettünk azzal, hogy ezt fizetni szeretnénk. Ide rákattintunk, és elkezd egy picit dolgozni a rendszer, és akkor itt ki fognak jönni azok az adatok, amelyeket mi beadtunk, tehát gratulálni fog a rendszer, üdvözölni fog, és kiadja az összes adatot. Ezzel be van fejezve a regisztráció, és egy új tagot üdvözölhetünk a rendszerünkben. Hát ennyi volt a rövid kis oktató videó. Mindenkinek azt kívánom, hogy minél több ilyen regisztrációt csináljon, ezáltal minél több új tag lesz a Matrix fájában, és nagyon remélem, hogy egy nagyon nagy Matrix fát fogsz ezáltal építeni. Köszönöm szépen a figyelmet, mindenkinek sok sikert kívánok, sziasztok!